Már fel kell menni a fikának. Hátra! Hátra! Azért nem vagy százas. Gyere! Hogyan csináltad? Hopp! Hopp! Itt, Holly, hopp! Holly, gyere, hopp! Hopp! Ugyan? Itt! Kör, kör! Ez igaz idióta. Kör! Nem van! Hopp! Izélem! Hallod, mondd neki, hogy hopp én rám, és itt állsz ki a kezed. Evelyn! Mit csinálja? Itt hopp én rám. Mondd neki, hogy hopp én rám. Megfog, izé! Na, kezedbe ugrik. Hopp! Ugye Rihanna mondja. De hogyan? De hogyan kapjam el? Mondd neki, hogy hopp én rám. Mondd neki, hogy hopp én rám. Ennek a nagyobbiknak, ne ennek. Hát ennek mondja, előbb azt ugorni. Na, azt el nem kapom. Ria, hopp én rám. Itt állsz meg. Na, próbáld meg. Hallod? Én azt el nem kapom. Na, próbáld már meg. Nem, én azt félek attól. Próbáld meg ezt. Persze, légy szíves, hogyan Ria, hopp csinálom. én rám. Gyere, hopp én rám. Hogyan kaptad fel? Rendesen elkapod, hogy felugrik ő. Még meg. Én félek, én nem Gyere, tudom Rizska, gyere, gyere, gyere. Jaj, ne a fejbe. Láttád ezt a kicsinkót?